Jó reggelt! Egy kis gondolat. Olyan könnyű másokat megítélni. Magadon is észreveszed, gondolom. Látunk egy pillanatot valakinek az életéből, és azt hiszük, ismerjük az egész történetét. Pedig közben fogalmunk sincs arról, hogy min ment, vagy min megy keresztül éppen. Milyen terheket, fájdalmakat cipel magával. Milyen harcokat vív belül. Tudod, az ítélkezés falakat épít, elválaszt minket egymástól. De amikor megállunk, csak egy pillanatra, és inkább a megértést választjuk, akkor hidak születnek. Hidak, amelyek közelebb visznek egymáshoz. Én is szoktam ítélkezni, minden ember ítélkezik. De ha legközelebb te is azon kapod magad, hogy ítélkezel, jusson eszedbe, amit másban elítélsz, az gyakran benned is ott van. És amit másban elfogadsz, az benned is, neked is erőt ad. Választhatjuk az ítélkezést, ami bezár, ami eltávolít egymástól. Vagy, és ez a nehezebb, választhatjuk a mindenkori megértést, ami szabaddá tesz, ami hidakat épít, és közelebb visz egymáshoz. Minden döntésünk, ami a megértésre szól, talán kicsit szebb helyé tehetné a világot. Próbáljuk ki.